Nem játszunk ki át, hogy a Gergőt halálra zaklatjuk. Menjetek ki! Basszátok meg ti is! Nem játszunk ki át, hogy szegény Gergőt halálra zaklatjuk reggeli közben. Erről szokjatok rá. Hagyjad, fölvette a kamerát, hagyjad. Nem játszunk ki át, hogy halálra zaklatjuk szegény Gergőt reggeli közben. Hogy ismét elgesett. Hülye madaráját. Így nem sokára lehetséges lesz, hogy a szlovákiai állampolgároknak nem kell majd választaniuk az állampolgárságaik között, mert lehetnek kettős állampolgárok, azaz szlovákok és magyarok is. Mint ahogyan a hírek szerint a készülő nyelvtörvény. Hogy székkel kellett kivernem a kést a kezedből, a kurva anyját, hogy így jöttél nekem. Hát sajnos nem vettem föl, késsel jött nekem a nádikám, rögtön fegyvert keresem, székkel jön nekem. Fogd megöllek! Fogd már, nem lesz olyan szó se! Jó. Tedd le azt a nem szólok a szó se, te se! Te rohadt szemét, te! Csak nyugodtan szeretnék reggelizni. Azt mondtam, most megfogd be a povád! Röhög. Nem röhögtem. Élete végéig a 104 éves korában Fejezd be ezt a mocskolódást, kussolj, nyugodtan szeretnék reggelizni. Megfojtalak, ha nem fejezed be. Ezt is fölveszed? Igen, ezt is fölveszem, megérdemled a fulladásos halált, az még istenes, kegyes halál neked. Ezt mondtam, hogy én nem voltam, de te is mondtam! De mocskolódik, csak dohokod, milyen szem... A kurva anyára, te szájt! Vigyázz! Ütök! Följelentlek, te féreg! Menjen, jelents! Igen, nyugodj le! Nyugodj le és hagyja! Most nézd meg! Mit csinál? Mit csinál? Mit csinál? Kurva anyám! Nem mész innen, te rohadt állat, te! Te! Nem mész innen! Nem mész innen! A kurva anyád! Hozzám vágtál fazekát! Mit csinál? Már megint? Nem látod, ütött! Te ütöttél először! Föl van véve! Vigyázz, föl van véve! Hagyjad meg! Vigyázz, föl van véve! Hagyjad! Hagyjál nyugodtan lenni, én csak annyit kértem! Nem hív senkit! Nem hív senkit! Nem nyúlok hozzá! Megkapcsolom a 112-t, hogy halljál! Jaj! Jaj! Csak ne dohog, fejezd be ezt a dohogást, hogy milyen szemét vagyok! Hagyjál már! Nem vagyok szemét, én csak nyugodtan akartam megenni egy kibaszott pénzes kenyeret! Kussolj el! Most nem unyászkodom meg, nem menekülök ki a teraszra! Csak ezt az egy szelet kenyeret szeretném nyugodtan megenni. Két kibaszott perc! Két kibaszott percig maradj csöndbe! Hagyjad, te se szólod! Ne szólj hozzá! Sajnálom, majd veszek újat, de nem, csak lecsúszat meg lehet csinálni. Csak lecsúszat. Nem tettem tönkre, csak kicsit elgörült. De te ütöttél meg először, föl van véve. Föl van véve, hogy hozzám vágtál lábost, és hogy te ütöttél meg először, vigyázz! Az én kenyeremet eszed, te utolsó tetles állat, te! Lennel kis becsületed, akkor nem zabálnál, mert nem adsz egy fillért se haza! Papa, megbeszéltük, hogy nem szólsz hozzá! Befejeztem! Nézzél vissza, Szerkőcs! Ezt megjönni, mazd meg!